Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, és hogy mi újság náluk, mit lehet róluk tudni. A lelkitárs az én értelmezésemben nem csak párkapcsolat lehet, és nem csak férfi és nő kapcsolódása, hanem azonos neműeké is akár, és mint mondtam, akár szülő-gyermek, munkatárs, vagy bárki olyan személy kapcsolódása lehet, aki azzal a céllal jön az életünkbe, hogy segítsen bennünket. És nem mindig úgy segít, ahogyan azt mi szeretnénk, viszont általában itt az olvasásnál olyan személyek jönnek ki, akik közelállóak egymáshoz, és többnyire párkapcsolat, és többnyire kellemes segítségként jönnek ki. Megnézzük akkor elsőként, hogy hogyan, mit lehet róla tudni, arról, hogy ők hogyan vannak jelenleg, mi a jelenlegi legfőbb tudnivaló a kapcsolatukról, mit tudhatunk meg a lelkitársak kapcsolódásáról. Ez itt a kérdés most, hogy mit tudhatunk meg róluk. Hogy vannak ők, hogy van ez a kapcsolat, mit tudhatunk meg. Nagyon reményteli a beszélgetéseik mindenképpen, az, ahogyan egymáshoz viszonyulnak, az mindenképpen nagyon reményteli dolgokat mutat. A középpontban ugye ott van az esküvő, és ez lehetséges az, hogy a kettejük közös jövőjéről beszélgetnek sokat, annak ellenére, hogy valami pillanatnyilag elválasztja őket, mégis ott van a közös jövőbe vetett hitük, és ez eléggé stabil ez a hit, tehát hogy nem egy ilyen könnyen megingó hit az, amit ők gondolnak. És az is lehet, hogy csak a reményük van meg, és nem sokat beszélnek róla, de ott úgy tűnik, hogy mind a kettejükben ez az érzés, ez a gondolat, ez megvan. És ami a lelkitársak és az ikerlángok között például gyakran felmerül, hogy mi a különbség közöttük, alapvetően az, hogy amíg az ikerláng az én tökéletes másik felem, addig a lelkitárs az pedig a lélek családom egy tagja, akivel már ismerjük egymást, aki mint mondom, hogy családtagom, és nem én magam vagyok. Ez az alapvető különbség, és ez a családtag, ez a lelki család tagja, ő jön, és azt mondja, hogy akkor ezt az inkarnációban, ezt a feladatot segítem neked megoldani. És vannak olyanok, akiknek abban segít ez a lelkitárs, hogy anyagilag stabilizálja, és biztosítsa neki a hátteret, miközben ő kibontakoztatja a saját tehetségét, és vannak olyanok, akik pedig másfajta leckéket adnak neki, például azt, hogy hogyan kell beparkolni egy helyre, akármilyen furcsa, azt a bátorságot adja meg, azt a hitet adja, vagy adja meg a másiknak, hogy képes rá, hogy ő megcsinálja és megtanulja, de tehát itt a lényeg ott van, hogy mire képes a másik személy, és ilyeneken keresztül tudja neki megmutatni. És a munkatársaknál is gyakran vannak olyanok, hogy akik olyan munkatársal, akivel nagyon közel állónak érzik magukat, azok a másik részére valami olyat mutatnak meg, amit nélkülük nem lenne hozzá erejük megcsinálni, és ez a nagyon nagy különbség. Az ikerlángok pedig arra késztetnek kötelező erővel, hogy önmagunkon dolgozzunk. A lelkitárs nem, ő csak valamilyen tulajdonságunkat, valamilyen személyiségbeli képességünket fejleszti. Tehát így tudnám leginkább megfogalmazni.
most valamiért ez jött, hogy erről beszéljek, mert ezt nem nagyon szokták, így biztosan nem szokták kihangsúlyozni. Na, megnézzük akkor, mi itt a remény. A reményre mit tudhatunk meg? Ebben a kapcsolatban az adja a reményt, hogy bármi történik, mindegy milyen rossz lelki állapotban is vannak, nekik van egy olyan stabilitásuk ebben, azt érzik, azt élik meg, hogy ebben a kapcsolatban van egy olyan stabilitás, egy olyan biztonság, ami őket bármilyen nehéz helyzetből ki tudja hozni, ki tudja rángatni. Tehát ez az, amit például az előbb mondtam, hogy általában egy ilyen stabilitást biztosítanak egymás számára. Például, amikor azt érezzük valakivel, hogy ő a tökéletes férfi, vagy ő a tökéletes nő a számomra, ez is egy lelkitársi kapcsolódás. Olyankor azt mutatják meg, hogy én milyen vagyok a másik mellett, és akkor azt kell magamról megtanulnom, azt hozza ki belőlem. Na, megnézzük még itt a katonatisztet, hogy ez mit jelent itt. Lehetséges, hogy amikor akár munka, vagy bármilyen más kapcsolatosan úgy élik meg valamelyikőjük, hogy ilyen negatív élményük van, anyagi vagy lelki veszteség érzésük van, akkor arra gondolnak, hogy itt a körülmények összejátszanak ellenük, és lehet, hogy egyikőjük, vagy mindkettejük okolják a másikat, vagy valaki mást, akit itt az özvegyasszony jelöl, és a körülmények okolását azt én nem javaslom, mert az azt jelenti, hogy magunk nem vállaljuk el a mi részünket, és például az is lehet, hogy itt a női ikellá, vagy a lelkitárs pont ezt szeretné megtanítani a férfi lelkitárs, hogy ne mást hibáztasson, ne a körülményeket hibáztasson, mert a körülményeket azt mi magunk hozzuk létre azzal, hogy valamit el szeretnénk kerülni, és akkor olyan körülmények fognak bekövetkezni, amit el szeretnénk mindenáron kerülni, és akkor az a körülmény mutatja meg, hogy de akkor is szembe kell nézned vele. És itt olyan, minthogyha ezek a veszteségek pontosan ezt erre akarnák újra és újra felhívni a figyelmet. Na, megnézzük akkor, hogy egyébként hogyan gondolkodnak egymásról, milyen gondolataik vannak. Milyen gondolataik vannak egymással kapcsolatban, kettőt kérek szépen. A férfi hogyan gondol a nőre? És a nő a férfira. Hát a férfi úgy látom, hogy már régóta tervezi ezt a közös kapcsolatot, közös utat ezzel a női lelkitársával, vagy régi a kettejüknek a kapcsolódása, és régóta szoros ez a kapcsolat. Megnézzük, hogy akkor még mit tudhatunk meg itt az ajándékról. Mi az, amit még megtudhatunk? És az esküvőről. Én azt hiszem, hogy itt a férfi részéről, vagy a férfival jelölt személy részéről több van itt, mint amit a nő mutat, vagy mint amit megmutat a nőnek, több van benne, és nagyon régóta megvan ez a jól érezzük magunkat együttérzés, és az a kitartás, a másik mellett való kitartás, még akkor is, hogyha ez nem olyan típusú, hogy állandóan bele vagyunk,
hanem időnként találkozunk, de már jó ideje meg lehet ez, hogy időnként találkozunk, és akkor jól meg vagyunk, és itt mély érzések vannak, és ez az érzés ez olyan lehet, hogy ez amit a lelkitársaknak a pozitív megélése, amit én úgy értek, hogy a pozitív megélése. Látok ilyet, több ilyen, akár párkapcsolatot is láttam már, és látok folyamatosan, ahol ezt élik meg. Ez egy nagyon különleges érzés, és ez nagyon más is, mint az a szerelem, amit ilyen nagyon lángoló szerelemnek érzünk, mégis olyan nagyon stabilnak érezzük, hogy a másik személy az nekünk a létezésünkhöz, mondjuk úgy, hogy nélkülözhetetlen. És az elvesztése is az ugyanilyen fájdalmas. Na, és akkor megnézzük, hogy a női részről meg azt látjuk, hogy valamire vágyik a férfival kapcsolatosan, vagy pedig azt éri meg, hogy a férfi őrá vágyik, és ő állandóan ki akar térni előle, mert hogy ő nem akarja ezt. És ilyen is lehet például a lelkitársak egymásnak, amit tanítanak, hogy hogyan tud ő valaki, tehát megtanítja azt, hogy úgy legyünk együtt, úgy élvezzük együtt az együttlétet, hogy közben nem lesz barátság extrákkal, hanem csak sima barátság marad, függetlenül attól, hogy mély érzések és vágyak vannak, mert ilyenkor az embernek azt a készségét fejleszti, hogy mi stabilak vagyunk, és erkölcsösek, és megtartjuk. Tehát, hogy így a különböző ilyen lelki erősítés tulajdonképpen azokat, erkölcsi normákat segít megtartani. Például arra is tud jönni, és itt az látszik, minthogyha a női részről érzékelni a vágyat a férfitől, és ez nem annyira tetszik neki. Na nézzük akkor, mi ez a bosszúság. És a vágy. Ahogy mondtam, nem annyira tetszik neki ez, hogy ezt érzékeli a férfi részéről, viszont újra és újra elgondolkodik ezen. Lehet, hogy ennek hangot is ad, hogy ezzel őt ne bántsa, mert hogy akkor ez így nem tud ez a kapcsolat megmaradni, de itt nincsenek egy hullámhosszon ezen a vágy területén. Illetve, mint ahogy mondtam, az látszik, hogy a férfinál ő neki van egy ilyen stabil érzelmi háttere, vagy amit ő érez mondjuk így a nő iránt, és az lehet, hogy a nőnek kellene megértenie, hogy érzelmileg fejlődnie, hogy bizony az érzelem lehet ott, anélkül, hogy ez vággyal is párosul, és ő csak a vágy részét érzékeli, és az érzelmet meg nem. Tehát a lelkitársak ilyen finom hangolásra is érkeznek, amikor bennünket olyan árnyalatni dolgokra akarnak megtanítani, amit korábban nem tudtunk, és itt most például ilyenről van szó. Na, megnézzük akkor, hogy mit jelentenek ezek az érzések, milyen érzésekkel vannak egymás iránt, mit éreznek egymás iránt a lelkitársak, kettőt, és akkor a férfi mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. No, hát a férfi gyakrabban szeretne találkozni, ez biztos. Gyakrabban szeretne együtt időt tölteni a nővel. Na, nézzük a betegséget. És a látogatást.
van, hogy mindig úgy tűnik, hogy mindig történik valami olyan, ami a látogatás megtörténtét, vagy ebbe a vetett reményét, hitét, azt a háttérbe szorítja, és valami körülmények úgy alakulnak, és fél attól tulajdonképpen, hogy az érzelmei, mármint hogy a női lélektárs érzelmei azok csorbát szenvednek, vagy kevésbé lesznek erősek. Itt neki valószínűleg ezt az önbizalmat kell tanulnia, azt tanítja neki a lelkitárs, tehát hogy a saját magának az önbizalmát kell, hogy ne érezze magát attól kevesebbnek, vagy rosszabbnak, hogy ő el van utasítva, vagy hogy már megint nem jön össze ez a találkozó. Tehát, hogy így ezt megtanulja ennek a kezelését. Úgy látszik, hogy neki ez az, amit ez a kapcsolat mutat. A női részről meg ott látom, hogy ott azért, hogy az előbb a gondolatainál azt láttuk, hogy nem szereti, hogy ilyen vágya gondol rá, de mégis fél valamitől, akár attól is félhet, hogy amit ők ketten kialakítanak, szokásokat, ilyen rutinokat, azok túlságosan bevésődnek neki, és túlságosan elviszik az életének egyéb területéről. Na, megnézzük itt a féltékenységet, hogy mi az, amire, és a örvendezést is. Ez, hogy túlságosan elviszi őt, az azt is jelentheti, ha neki van egy párkapcsolata, például egy másik párkapcsolata, hogy ezzel a lelkitársal való szokásai, az megjelenik a másik párkapcsolatában is, és ezt is jelentheti, ez a túlságosan elviszi őt, vagy rutinná válik, hogy mondjuk így összekeveri, hogy hol van, így erre gondolok én, de nem ezt jelenti valójában, hanem hogy olyan mélyen belé ívódik az, amit vele szoktak csinálni, ezzel a lélektársal, hogy mondjuk a másik kapcsolatában is azt várná el, de hát azzal nem tudjam, mert a két személy ugye nem ugyanaz, és itt fél, hogy ebből aztán problémák lennének hosszú távon, hogyha ez így nagyon elmélyülne és nagyon működne, és így az érzelmeit emiatt úgy látom, hogy ő eléggé visszafogja, míg a másik meg azt éli meg, hogy ő nem mutathatja ki az érzéseit, mert mindig valami közbe jön. Na, és akkor megnézzük, hogy közbe jön-e valami a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg arról, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hetes időszakban ennél a lelkitársi kapcsolatnál, mi az, amire számíthatunk a következő 1-2 hétben, mire lehet számítani. No, hát úgy látom, itt a nosztalgia az megjelenik, tehát a régi, az ő kapcsolódásuknak a régi kellemes emlékei, azok előjönnek. Sokkal jobb lenne, ha itt képesek lennének a megújulásra, mert valamelyikőjük vágyik is rá, ott van benne a háttérben, ott van benne a levegőben, hogy itt meg kellene újulnia ennek a kapcsolatnak bizonyos szempontból, de úgy látom, hogy legalábbis kezdetben, az időszak elején leginkább a régi kapcsolódásukra való visszaemlékezés fog domináns lenni. Na, nézzük itt az ajándékot. Az is lehetséges, hogy itt például a férfi lélektárs régebben egyáltalán nem merte megmondani azt, hogy ő mit érez, mire vágyik, és lehet, hogy itt erre utalnak a lapok, hogy ő visszább lép,
és azt a stílust veszi fel a következő időszakban, hogy ne irritálja a női lélektársat, ne bántsa, ne zaklassa fel azzal, hogy ő mondjuk ennyire nyomul, és hogy azt a régi tempóját veszi elő, amikor finoman ott volt neki biztonságképpen, hogy érezze, hogy ő ott van. Na nézzük itt a gyermeket, hogy mi az, amit be kellene újítani. Úgy látom, hogy itt az lenne a jó, hogyha a női lélektárs képes lenne ezt a lelki távolságtartást egy kicsit csökkenteni, és olyan, mintha erre a férfi úgy rezonálna is, vagyis hogy érzékeli azt, hogy és azért lép hátrébb, hogy teret engedjen a nőnek. És nagyon fontos, hogy akár most itt fel is cserélődhetnek a nemek, tehát férfi-nő, akiről eddig beszéltem, mert ugyanez a lényeg nagyon sok nő és férfi kapcsolatában, tehát fordított helyzetben, hogy a nőnek célszerű lenne hátrébb lépni, hogy teret engedjen a férfinak. Ez sokkal gyakoribbnak érzem, hogy ez akadályozza egy-egy kapcsolatnak a fejlődését vagy kialakulását, mert túlságosan erős a női energiában, gyakran túlságosan erős a női energiában az a fajta kontrollálás, hogy már hogy ő úgy érzi, hogy ő ezzel segít a másiknak, de a másiknak kell hagyni a szabad teret, és itt erről beszéltek folyamatosan a lapok, hogy itt a másik oldal próbálja a lehetőségeket itt megadni. No, hát ennyi látszott itt most ebben a kirakásban. Köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek. 18-án hétfőn, 6 órakor lesz újra elengedés, élő webinár, azt meg lehet rá regisztrálni. Vasárnapra már itt lesz a link a leírásban, és itt a leírásban közlöm azt is, hogy mikor lesznek a személyes találkozók, és annak is megcsinálom addigra, vasárnapra a regisztrációs linkjét, meg a tájékoztatóját is, úgyhogy itt megtaláljátok. Most még a hét elején lehet egyéni konzultációra, vagy így korepetálásra jönni hozzám, mind asztrológiai, mind ilyen önismereti témában. Tehát, hogy megnézzük azt, mert utána akkor jövő hónap közepéig biztosan nem lesz erre lehetőség. Tehát aki szeretne, akkor az most még pár napig van erre lehetőség, és akkor azt kérem, hogy akkor keressetek. Ha nem találjátok, hogy hol, akkor az e-mailes elérhetőségemen keressetek is, megbeszéljük az időpontokat is, meg mindent, és ezentúl ez mindig így lesz, hogy így hónap közepén, 15-e és 21-e közötti időszakban lesz az, hogy tudok egyénieket bevállalni, és a többi időszakban meg nem. Már úgy értem, hogy akkor lehet így rá jelentkezni, időpontok az meg külön megbeszélés tárgyát képezi. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket, és mindenkinek minden jót kívánok addig, ameddig nem találkozunk, így vagy úgy. Úgyhogy sziasztok!